Szevasztok emberek, hát meglett az 1000 feliratkozómért, én nagyon hálás vagyok, tényleg köszönöm nektek. Egy kicsit zavarban is vagyok, mert hát nem vagyok ehhez szokva, hogy ilyen sokan vagyunk már, mint ahhoz képest sokan, ahányan eddig voltunk. Na hát beszéljünk egy kicsit a Celcrisis videóról, kaptam, mint láttátok, hideget, meleget. És köszönöm azoknak, akik támogattak engem, akár kommentbe vagy a feliratkozásukkal, és azoknak is külön köszönöm, akik negatívumot írtak, tehát nem értettek velem egyet, de mégis meg tudták azt rendesen fogalmazni, mint egy normális, kultúrált ember az életben. Hát el sem hiszitek, szerintem két kezemben meg tudom számolni, hogy hány olyan negatív komment érkezett, aki normálisan megfogalmazta, a többi meg ugye ez az anyázás, meg parasztozás, meg a barátnőd egy ribanc. Igen, ilyen is érkezett, hogy a barátnőd egy ribanc, nem is egy ember. Egy elkezdte, a többi folytatta, ugye egy bolond 100-at csinál, és az a legdurvább az egészben, hogy az egyik egy 8 éves kislány volt, úgy profilkép alapján kb. Ott lehetett, és ő is azt írt, hogy a barátnőd egy ribanc, meg takarodj le a YouTube-ról, meg ilyeneket írt. Nem gondoltam azért, hogy a mai gyerektársadalom itt jár, hogy 8 évesen ilyeneket írunk, hogy ribanc, meg mit tudom én, szerintem azt se tudja igazából, hogy mi az a ribanc. Ha meg tudja, hogy mi az a ribanc, akkor szégyelje el magát, mert szerintem egy 8 éves gyereknek nem ilyeneket kéne tudnia, hogy mi az a ribanc, hanem hogy mennyi egy, meg a szorzótáblát, meg olvasni egy kicsit. Gondolkoztam azon, hogy egy pár kommentet ide beszúrok, mert jöttek ám olyan kommentek, amit régnek állt a hajám, mármint nem úgy, hogy ideges voltam, hanem egyszerűen olyan röhelyesek voltak tényleg, hogy én leírtam 1000-szer ott a komment szekcióba, hogy engem nem érdekelnek a negatív kommentek, és nem is a negatív kommentek nem érdekelnek, hanem az olyan kommentek nem érdekelnek, amik negatív kommentek, és ráadásul nem normálisak. Tehát ezek az anyázás, te köcsög, mi a fasznak csinálsz ilyen videót, minek kell erről videót csinálni, ezek nem tudnak engem érdekelni. Tehát elmondtam hidegen, hogy ezek után, hogy ti írkáljátok a fasságaitokat kommentbe, az a ti időtöket bassza el. Tehát nem értem, hogyha ennyire nem értetek egyet a videóval, akkor minek foglalkoztok vele, miért nem mentek tovább? És ennyi, nem kell ezzel foglalkozni. Na szóval úgy gondoltam, hogy bevágok pár kommentet, de aztán rájöttem, hogy inkább nem, mert nem fogok ebből is vitát csinálni, mert akkor jönnének azok, akiket beszúrtam, hogy miért raktál bele, meg te vagy a fasz, meg mit beszélsz, szóval nem akarok ebből nagy ügyet csinálni, viszont egy komment előtt elhoztam nektek, mert ez volt a kedvencem. Tényleg pár kommentet írt, és én ezt a párat elhoztam nektek. Nem is mindet hoztam el, de egy párat. Nem is beszélt, nézzétek meg, hogy miket írt. Csak azt akarod, hogy Celcrisről leiratkozzanak! A barátnőd egy ribanc, geci! Szaboltam, de csak unalomból. Ja, és egyébként köszönöm Evi Marvelnek, ha jól ejtem a nevet, ha nem, akkor bocsi, hogy kiosztottad. Na hát igen, ilyenek is vannak. A barátnőmmel itt vakartuk a fejünket, meg röhögtünk, hogy ez most normális, vagy de most komolyan, tehát egyszer ezt írja, aztán meg feliratkoztam, mert unatkoztam. Tehát ki iratkozik fel valakire unalomból? Tehát én most járkálok a YouTube-on, így nézegetek azt, akkor hát nem tetszik ez a videó, de unatkozom, feliratkozok. Vagy mi? Vagy én nem értem, na mindegy. Na akkor jött a kedvencem, a másik, hogy én a pénzért csinálom. Tehát nem tudom, hogy mennyire ismeritek a YouTube-on ezt a pénzszerzés dolgot, ezt a bevételszerzés dolgot, de szerintem aki ismeri, azt tudja, hogy hiába nézték meg ennyien ezt a videót, ebből nem lesz nekem pénzem. Tehát így maximum egy csokjára jött össze, úgyhogy ennyien megnézték. Tehát akkor gondolkozzatok el azon, hogy én miért csinálom a pénzért. Tehát, hogy ennyi feliratkozónál nem fog annyi pénz összejönni, hogy én azt megkapjam, mert ugye meg is van szabva, hogy mit tudom én, a YouTube $100 fizet ki, vagy 100 euró, vagy dollár, nem tudom, na mindegy, valami $100 vagy 100 eurótól fizet ki. Attól még azért nagyon messze, tehát így kb. Még a 100-szorosát kéne így összeszednem, ha nem többet, most nem tudom, hogy hol járok. $0,59 járok, ha nem hazudok, de nem akarok hazudni. A másik kedvenc kommentelő típusom, azt csak a feliratkozókért csinálod. Hát igen, lehet, hogy most kiábrándítok pár embert, meg a kis hiteteket lerombolom, vagy én nem is tudom, hogy fogalmazzam meg, de kétféle ember létezik, aki YouTube videókat csinál. Az egyik az a rossz, amelyik csak arra megy, hogy úristen, legyen egy csomó feliratkozóm, aztán úgy a többit leszarja. És van a másik, aki szeret videózni, de az meg ugyanúgy érdekel, hogy mennyi feliratkozója. Olyan ember nincsen, akit nem érdekel, hogy mennyi feliratkozója van, mert ha valaki feltölt egy videót a YouTube-ra, azt azért teszi, hogy mások megnézzék. Tehát nyilván el akarja jutatni a videóját több emberhez, tehát érdekli azt, hogy hányan nézek meg hányan iratkoznak rá fel.
Na meg írtátok nekem ott kommentbe valaki, hogy nem igaz, mert valaki csak azért videózik, hogy szórakoztasson. Sok ember azért csinál videót, hogy titeket szórakoztasson, szinte mindenki igazából azért csinál videót, hogy titeket szórakoztasson, mert ti nézitek, nem én nézem meg a saját videómat, hanem ti nézitek meg az én videómat, ti nézitek meg Herbie videóját, ti nézitek tök mindegy kinek a videóját, mindegy. De hogyha nincsen feliratkozója az adott illetőnek, akkor nem tud kit szórakoztatni. Tehát minél több a feliratkozója, annál több ember tud szórakoztatni. Tehát aki szórakoztatni akar, azt is érdekli, hogy mennyi feliratkozója van. Tehát olyan ember nincs, akit egyáltalán nem érdekel szerintem, hogy hány feliratkozója van, vagy hogyha van, akkor az nagyon csekély tényleg. Na meg jöttek a kommentek is, hogy minek kell háborút indítani, meg mit tudom én, a fasságok, meg miért kell ilyen videót csinálni. Ezt, hogy miért kell ilyen videót csinálni, ezt kb. 500-szor megválaszoltam kommentekben. Részletesebben is, valakinek részletesen, aki normálisabb volt, aki annyira nem annyira részletesen. Én most megint nem fogom ezt megválaszolni, mert már 500-szor leírtam, volt olyan, hogy egy kérdésre 1000-szer válaszoltam, mert egyszerűen lejjebb nem néztem meg a kommenteket, hogy már volt ez a kérdés, 500 ember megkérdezte. Ezt én már nem fogom leírni, mert már a végén a negatív kommentek így egyáltalán nem foglalkoztam. Úgy voltam vele aznak, hogy engem nem érdekel, én nem írok vissza. Szóval, hogy miért kellett ilyen videót csinálnom, meg miért kellett erről videót csinálnom, akkor most azt nektek megválaszolom, hogy megnyugodjanak is lelketek. Igazából eddig sem kellett volna magyarázkodnom, de én igazából magyarázkodtam egy kicsit, de most már nem fogok magyarázkodni. Egyszerűen nektek be kell érni annyival, hogy azért csináltam ilyen videót, mert nem meg akartam csinálni, mert ez az én csatornám, és még mindig olyan tartalmat teszek fel rá, amit én akarok. Tehát nektek abban semmi beleszólásotok nincs, hogy én milyen tartalmat töltök fel a saját csatornámra, te felmész a csatornádra, és baszó majmokat töltesz fel, akkor engem az nem érdekel, mert az a te csatornád. Tehát, hogy te döntöd el, hogy milyen videót töltesz fel a saját csatornádra, azt kész, ezzel le is van zárva ez a kérdés. Ennyi. Azért töltöttem fel, mert ez az én csatornám, a szevasz. Na meg a videóban azt is hangoztattam az elején, hogy több ilyen videó nem lesz, tehát nem ez a csatornának a fő célja. Azt is leírtam kommentbe is, de még a videóban is elugattam, hogy nem ez a célja a csatornának, csak most ezt meg kellett csinálnom. Ezt is elmagyaráztam 1000 embernek, hogy miért kellett ezt megcsinálnom, de aztán ugyanúgy jöttek a kommentek, hogy minek kellett megcsinálnom, szóval ezt sem vagyok már hajlandó megválaszolni, mert a faszom ki van, hogy egyfolytában válaszolgatni kell 500-szor ugyanarra a kérdésre. A videó végén meg azt is elmondtam, szerintem, hogy döntsétek el ti ezt az egész dolgot, tehát semmi szidalmazót nem mondtam, semmi alpárit, és semmi ilyen negatív dolgot, ami annyira bántó lenne, nem kezdtem el anyázni, meg hogy új ez a Celsius, ez mekkora nyomorék faszopó csicska, beverném a képét, tehát ilyeneket én nem csináltam, én tök normálisan elmondtam a véleményemet, káromkodás mentesen, és úgy, hogy még azt is elmondtam, hogy de döntsétek el ti, hogy ti hogy gondoljátok ezt az egészet. Ennek ellenére jöttek a kommentek, hogy mi a faszt kell támadni, te nyomorék geci. Igazából azt nem értem ebben, hogy ti írjátok nekem, hogy én miért csinálok ilyen támadó videót, azt ti támadtok engem kommentbe. Amúgy nem érdekel, nem azért mondom, de tényleg, tehát én csinálok egy ilyen videót, amin normálisan elmondom a véleményemet, ti meg jöttek azzal, hogy miért támadok, a kurva anyád. Tehát, hogy ti támadtok igazából, szóval nem értem, hogy mi a faszért beszéltek akkor erről. Na meg jött a másik kedvencem, akit már az előbb bevágtam, tudjátok, kis videóba. Mondtam, hogy nem vágok be minden kommentjét, vagy nem volt berakva minden kommentje. Az egyik kommentje az volt, hogy te köcsög, vagy nem tudom, valami ilyesmi volt, te köcsög, az összes videódra ment a dislike. Hát kit érdekel? Ezt már sok videós elmondta, hogy nagy részét a youtubereknek nem az érdekli, hogy mennyi a like meg a dislike arány. Nézzétek meg egy Herbit, csinál egy fika videót, vagy valamit, azt valamikor több a dislike, mint a like. Azt kit érdekel? Nem az érdekli, hanem hogy megnézitek. Ti is jöttetek ugatni nekem, hogy csak a nézettségért csinálom ezt az egészet. Ugyanúgy ti is megnéztétek, mert mit tudom én, egy nagy része a nézőknek negatív kommentelő volt, aki nem értett velem egyet és anyázott, azzal, hogy én biztos csak a nézettséget csinálom, most ugyanúgy ti is megnéztétek, tehát nektek külön köszönöm nektek is, hogy igazából a nagy részét ti adtatok a nézettségnek. Tehát pofáztok arra, hogy csak a nézettséget csinálom, de akkor miért nézitek meg? Tehát sokkal jobban keresztbe tettetek volna nekem, hogyha nem nézitek meg, mert akkor nem lett volna annyi feliratkozóm, mert mit tudom én, hogy 30 000-rel nem kevesebb lett volna. Szóval értitek? És én most ezt a témát itt lezárom, szerintem ezt az egész Celsius témát. Nem vagyok hajlandó erről több videót csinálni, szerintem. Válaszolni sem nagyon akarok a negatív kommentekre, tehát jöhetnek a negatív kommentek, engem nem érdekel, meg dislike, meg leszarom az egészet. Én elmondtam a véleményemet abban a videóban, tök normálisan, és innentől kezdve fejezzük ezt be. Nem kell pofázni igazából. Meg mondtátok, hogy én itt elindítok egy háborút, de igazából ti vagytok azok, akik elindítottátok a háborút, úgymond, mert én csak egy véleményt mondtam el, és ti kezdtétek egymással veszekedni a kommentekbe. Egyáltalán nem kellett volna ezt így tenni, volt egy-két normális ember, aki nem veszekedett, csak leírta normális a kommentjét,
miért nem lehet az ő példáját követni, és egyszerűen nem veszekedni minden szaron, hanem csak elmondani mindenkinek a véleményét, a másiknak a véleményét tiszteletben tartani, azt ez ennyi. Tehát nem kell egymással veszekedni, hogy a kurva anyád, de neked van igazad, nem, mert neked van igazad, nem, mert neked van igazad, azt akkor jó, hogy bazd meg vita lesz, meg háború, de ennek nincsen értelme. Tehát ti vagytok azok, akik háborúztok, kommentekbe. Na de jó, de legyen is ennyi, meg még igazából annyit akartam, itt a videó elején még meg el akartam mondani, de aztán nem került oda a sor, mert kiment a fejemből, hogy ígértem nektek nyereményjátékot is, 500 feliratkozónál, azt már most 1000 van, szóval egy kicsit le vagyok maradva, meg hirtelen jött ez az egész, meg pénzem sincsen. De mindenképpen megpróbálok beiktatni valamilyen nyereményt, ha más nem is, legalább egy cségót, hogy legalább na, legyen valami mégis. Szerintem ezzel itt tényleg lezárom ezt az izét, és ennek a videónak itt van vége, mert nem vagyok hajlandó erről tényleg tovább beszélni. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha tetszett, iratkozzatok fel, vagy dobjatok egy lájkot. Ja, és lájkoljátok a Facebook oldalt is, nem azért, mert annyira fontos lenne, meg én abból nekem annyi hasznom lenne, hogy ti lájkoljátok a Facebook oldalamat, csak a nyereményjátékokat általában ott szeretem intézni, mert az a hangoutos dolog, ez nem nagyon jött be, amit először csináltam. Facebookon könnyebb titeket felkeresni, meg ott kisorsolni, tehát szerintem az könnyebb. Na de nem is pofázok, sziasztok!